quién soy, bésame otra vez. Quiero sentirte muy pegadito al cuerpo y me entregaré. Ser esta noche que te enteres quién soy. Ella lo tenía todo, belleza, inteligencia, juventud. ¿Y de qué modo? Mira, por una traición cambia toda la acción. Mira tú qué complicación con su corazón. Ahora sé que se siente. Szólj az embereidnek, hogy jelezzenek, ha látják Montana gangstereit. Mi a baj, Analia? Idegesnek tűnsz. Nem véletlenül. Ma éjjel befejezhetjük az akciót. Montana végre megkapja azt a pénzt a maffiától. És a zsarunak, aki leadta a drótot, nyoma veszett. Montana kérdezősködött utánam, szóval gondolom gyanít valamit. Talán rájött, hogy beépült rendőr vagy? Nem tudom, Christabel, nem tudom. Montana bizalmatlan és bár a szeretőjének hisz. Napok óta nem említette a pénzt. Beszélnem kell vele. Ó, értem. Figyelem, teljes készültség. Ha gyanús mozgást látnak, jelentsék. Elképzelhető, hogy Montana elkapta a zsarut? Nem tudom. De ha igen, akkor megkínozza majd. És ha beszél, Montana értesülni fog rólam. És fújhatjuk az egész akciót, mert utána megöli. Nem mondj ilyet. Az a legjobb, ha eltűnsz, Analia. Innentől átvesszük az akciót. Ne tedd kockára az életed. Nem, Christabel. Nem bújhatok el. 2 éve vagyok ennek a bűnözőnek a nyomában, aki megölte a kedvesemet. És ma végre elkaphatom. Csak kövesd a parancsaimat. Világos? Nem. Sajnálom, Christabel. Tudom, hogy a barátom vagy, de nem akadályozhatod meg, hogy most elkapjam azt a mocskot. Semmivel. Sem te, sem más. Boldog évfordulót! Mariana, itt van a nyomozó. Küld csak be. Jó. Parancsoljon. Hozhatok esetleg egy italt? Igen, köszönöm. Izabel, egyelőre még nem menj haza, jó? Kint leszek. Foglaljon helyet. Ha ezt meglátja, megérti, miért tartott tovább bizonyítékot szerezni, mint ahogy vártuk. Miért? Talán ismerem a nőt, aki a férjemmel van. Ez Sarah. Komolyan, nagyon jó veled. De mennem kell. Tudom. Nekem is készülnöm kell az évfordulótokra szervezett partira. Nem kéne eljönnöd. Nekem sem lesz könnyű. De Mariana unokatestvére vagyok, és Carmen nagynéni is nagyon szeretne látni. Ó, Daniel, nem bírom ki, hogy Marianával vagy. Egyre jobban kezdem meggyűlölni őt. Figyelj csak. Kettőnk ügyének semmi köze nincs hozzá. Nem örülök, ha belelátlak. Gyűlölöm, ahogyan rád néz. Folyton csak azt akarja, hogy ráfigyelj, semmi más. Jó, elég. Sarah, miért kell Marianával foglalkoznod? Mondd, mi a fene ütött beléd? Inkább őt véded velem szemben? Nem. De azt hiszem, valamit félreértesz. Jóban voltam veled, és egyszer engedtünk a csábításnak. De Mariana a lányom anyja. És tisztelem őt. Érted? Mi történt, ember? Talán nem tud vezetni? Egy kocsi elénk vágott, hölgyem! Ne aggódjon. Ismerem őket. Majd elintézem.
Maga ne szálljon ki a kocsiból. Hello, uraim! Mi már találkoztunk. Nem mondják, hogy Ricky küldte utána magukat. Nézze, kisasszony, mi csak a főnök parancsát követjük. Kérem, hogy most szálljon át hozzánk. Szóval Ricky küldte magukat? És magukra ki vigyáz, fiúk, ha? Ha legközelebb így rám törnek, szétlövöm a fejüket. Értik? Mondják meg neki, hogy a barátnője úton van, és nem kér díszkíséretet. Menjünk vissza a Gato Verdébe. Induljon! Itt Montana. Add Csinót. Csino, hogy haladsz? Köpött már a fickó? Beszélt Analiáról? Az ördögbe. Vallass csak tovább, Csinito. Ha kell, menj el a legvégső határig, értetted? Ki kell derítened, hogy az a mocsokzsaru ismerje Analiát, megértetted? Addig nem tudok megbízni abban a nőben. Adj egy italt, barátom. Szara! Azt hittem, nem jössz. Nos, eddig azon gondolkodtam, hogy mondjam el neked a rossz híreket. Az unokanővéred és Daniel? Istenem! Nem, Mariana, ez csak Sarah műve lehet. Tudod, hogy mindig is irigy volt rá. Nem tudom, Isabel, nem tudom. Egy ideje már együtt vannak, a fotók alapján biztosan. Van egy telefonbeszélgetés is, amit még nem tudok meghallgatni, és... Igen, talán így volt, talán Sarah csábította el Danielt. De neki nem kellett volna belemennie. Tudod, hogy milyenek a férfiak? Nem hiszem, hogy Daniel komolyan veszi ezt az őrült nőt. Amióta teherbe estem, Daniel rám sem néz. Napról napra távolodik tőlem. Az irodája itt van a szomszédban, de sohasem látom. Ne aggódj ennyire, drágám. Daniel így nevelkedett, hiszen tudod, ez nem is meglepő. Te inkább Sarah miatt aggódj. Daniel sem szent Isabel. Amikor hozzámentem, már tudtam. És a szívem mélyén mindig éreztem, hogy egyszer majd eljön ez a nap. De olyan nehéz, Isabel, a lányom, a házasságom, vége mindennek. Esküszöm, meg akarok halni, nem akarok más, csak meghalni. Nem, Mariana, ne is mondj ilyet. Senki a világon, senki nem hal meg egy férfi miatt. És főleg nem egy olyan nő, mint te. Nem. Daniel visszamegy a feleségéhez, biztos vagyok benne. Mióta megszületett az a kis féreg, teljesen megváltozott. Az a marha megkapta, amit akart. Mariana végleg maga